In 2023, the men's doubles category of Tekbol was dominated by the incredible Hungarian duo, Csaba Baniak and Balázs Katz. They claimed the titles of world champions, European champions, and secured over 10 international victories consecutively. I had the privilege of visiting them at their training center in Budapest, to uncover some fascinating and little-known facts about their journey. So let's dive in. Meséljetek, srácok, akkor milyen volt a VB győzelem utáni téli 4 hónapos kihagyás? Ugye ott meg volt Bangkokban a VB győzelem, de ugye utána következő év áprilisig nem volt egyetlen versenyetek sem. Hogy éltétek ezt meg? Meséljetek. Hát ez a szünet nem csak azért volt nehéz, mert nem volt verseny, hanem mert nem is tudtuk, hogy mi várható a 2024-es évben, mi várható a Tekboltól. Lesz-e verseny, ha lesz verseny, milyen verseny, ha lesz is verseny, milyen kategóriában, milyen pontrendszerben. Úgyhogy nagyon nagy volt a bizonytalanság, aztán igazából készültünk, így félgőzzel, aztán kicsit belekapcsoltunk, mikor már azért látszódott, hogy azért lesz valami, és akkor most már teljes gőzre kapcsoltunk. Beindult 2024. Hát persze volt egy kis bizonytalanság, próbáltunk azért edzésben maradni. Ugye az elején egy kicsit játékosabb, lazább edzések, ahogy Csabi is mondta, és akkor utána, amikor már láttuk a versenynaptárat, akkor átvettük az elmúlt év hibáit, és azokat próbáltuk kijavítani, csiszolni a jó dolgokon, úgyhogy akkor már gőzerővel belementünk az edzésekbe. Ja, és akkor erre rákanyarodva és kérdeznék, hogy így a meccs közben a hullámvölgyeket hogyan élitek meg, hogyan tudjátok egymást kihúzni például mondjuk a gödörből? Van-e valami? Hát például pont a VB negyed döntőben pont a franciák ellen kerültünk hátrányba, és ilyenkor szerintem ami segített a játékunkon az az, hogy bíztatjuk egymást, ott vagyunk egymás mellett végig. Ugye a mostani hétvégén is volt az itthoni VB kvali, ott is ugye hátrányból kellett fordítanunk. Azért volt egy kis pánik, de azért próbáltunk higgadtak maradni, és tényleg egymás bíztatásával, és minden pontnak ilyenkor örülni kell, jobban, mint ahogy szoktunk. Igen, hát amit Balázs is mondta, hogy pánik az volt egy picit, de hogy próbáljuk azt, hogy egymással nem szólalkozunk össze, és szerintem ebben jobbak vagyunk, mint sok másik páros, mert az elég sok veszekedés van férfiben, nőibe, vegyesbe, párok között. Nálunk meg még igazából nem volt se pályán kívül, úgyhogy ezáltal viszonylag jól tudjuk kezelni a 0-1-es szituációkat. Azért meg is mutatták a tavalyi eredmények azért. Hál' Isten, igen. És azt szeretném még kérdezni, hogy van-e bármilyen rituálétok, hogy valami, amit szerettek, vagy zene, amit hallgattok, ami felspanolt titeket pályára lépés előtt? Én mikor még labdarúgó voltam, akkor sokkal babonásabb voltam, volt mindig csuklószorítóm, a csuklószorítót mindig megcsókoltam, és sok babonám volt, ezeket mostanra elhagytam, most már gyakorlatilag csak ilyen kis felspannoló zenét szoktam hallgatni, Eminem a nagy kedvencem, ilyenkor, azt Balázs is tudja igazolni, mindig ilyenkor meccsek előtt, még a szálláson általában egy 8-10 számból álló minden playlistet ott be szoktam tenni, aztán azt végighallgatjuk, de igazából ennyi. Már meg sem szoktam tőle kérdezni, milyen zenét rakjak be neki a szálláson, már tudom, hogy már nyomni is be az Eminemet, de nekem is egyébként a zene, engem inkább az elektronikus világ, a zenei világ, ami ilyenkor felpörget. Szeretem ugye Dan Diablót, de szeretek nagyon sok más olyan DJ-t is, hogy tényleg inkább ilyen felpörgető elektronikus zenét csinál. Jó, szuper, és azt szeretném még kérdezni, hogy ugye tavaly is indultatok férfi párosban, ugye vegyes párosban is, ahol ugye férfi párosban együtt játszotok, de vegyes párosban ugye többször is döntöztetek egymás ellen, és hogy ezt hogyan kezelitek, ez milyen érzésekkel töltek át bennetek? Meséljetek kicsit nekem. Hát igen, ez egy mindig érdekes szituáció, hogy a saját párod ellen játszani. Mindig nagyon jó kis mérkőzéseket szoktunk nyomni. Én a riói döntőt mondanám, hogy ott volt egy kisebb feszültség a lányok közt is. Nekünk se úgy sikerült az a torna férfi párosban, hogy szerettük volna, hogy egy kicsit ez látszott azon a döntőn, de egyébként mindig egy fair játékot szoktunk nyomni. Hogyha olyan szituáció van, amit a bíró nem vesz észre, akkor még esetleg be is szoktunk mondani, hogy nagyon látszó, vagy átlátszó, de szerintem azért korrekt meccseket szoktunk nyomni. Meg igen, hát azért az eredményeket meg lehet nézni, hogy a tavalyban ki nyert több meccset.
Hát mi? A meccset lehet nem mi nyertünk többet, de tornát mi nyertünk többet, úgyhogy az minket vigasztal. De egyébként viszont félretéve tényleg nagyon pikánsak szoktak lenni a párharcok, tehát még talán pikánsabbak is azáltal, hogy ugye mi is együtt játszunk, meg a lányok is együtt játszanak, mint akár bárki más ellen, mert tudjuk azt, hogy mire számítsunk az ellenféltől, tehát tudjuk, hogy ez nem lesz egy könnyű meccs, és próbálunk mindig a legjobban kijönni belőle. Tavaly évben nem mindig sikerült, idén majd többször fog. Igen, meg azért ez mindig az ember nyerni szeretne, de ugye amikor én nyerek, ugye a Gabival vegyes párosban, azért ilyenkor a fejünkben megfordult, hát ugye a Csabi és a Kriszti kikaptak, ugye nekem ilyenkor az egyik szemem örül, a másik meg sír. Hát nagyon gratulálok fiúk az eddigi eredményetekhez, és hát sok sikert a 2024-re tovább. Köszönjük szépen. Én meg jól elbeszélgettem. Thank you for watching. If you enjoyed this video, consider subscribing for more shorts and Tech Ball content. Stay tuned for the latest updates and exciting matches. See you in the next one.